Előbe nyújtod a könyököt. Forgatni Simi még a láttatónál már szinte legyen beforgatva teljesen a toll, egy nagyon laza csukló mozdulat, vagy nagyon laza mozdulattal, anélkül, hogy kapaszkodnál a lapátba, és utána ejted. Meg aztán előkészíteni a vízfogást, és könnyen ejteni. Könnyen ejteni, és figyelsz rá, hogy ott fogod meg, ahol kinyúlsz, laza a váll, nem indulsz rá vából. Ott kell beejteni, ahol kinyúlsz, kicsit jöhet sorokságnak. Még gyere, mert nagyon itt vagyunk Csepelen. Tényleg dől a hajó. Gyere még ballal. Bőven, mert neki vegyünk itt a nádasnak. Még egyet. Jó. Figyelsz, hogy a... Figyelj rá, hogy jössz előre, hajlamos vagy leengedni a jobb vállat, vagy túlfeszül a bal. Értének meg a lábak. Tehát Simi vál, GTT, Simi, GT, nyújtad a könyököt előre, Simi időbe forgatni. Időbe forgatni és ejted. Gyere, most kezdtél el elindulni jobbra. Figyelj rá. De könnyen! Érti, elemelni tisztán a lapátokat, elmegyünk a víz fölött. Ez az most megint jó, erre kell figyelni, el kell jönni a víztől. Lazaság, dolgozzon végig, főleg a jobb lapátra figyelj!